és már is itt van a színpadon Elvis Presley egyik leghíresebb számával, Giorgio! Little less conversation, little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction to me. Little more bite, little less bark, little less fight, a little more spark. Shut the mouth on your heart, baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Baby, close your eyes and listen to the music. Take two of the breeze. It's good night, I'll show you how to use it. Come along, baby, put your mind at ease. Hey, little less conversation, little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction to me. Little more fight, a little less bark, little less fight, a little more spark. Shut your mouth, numb up your heart, baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat, let's start walking. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Don't arrest today, don't articulate your belly. You just sit me around. Hey, a little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction to me. Little more bite, little less spark, little less fight, a little more spark. Shit, you might not love your heart, baby, satisfy me. Satisfy me. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat, let's start walking. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Don't procrastinate, don't articulate. You'll just get laid, you just sit me around. Hey, a little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction to me. Little more bite, a little less spark, a little less light, a little more spark. Shut your mouth, love, love your heart, baby, satisfy me. Satisfy me, baby. Satisfy me. Satisfy me, baby. Satisfy me. Satisfy me. Köszönjük szépen ezt az erőteljes kezdést Giorgionak és a President's Company táncosainak. Wow, ez igen! Ne feledjék, szavazás megy Giorgióra, ugye a 17631-re a Giorgio vagy a Giorgio nevet is elfogadjuk. Giorgio kódja pedig a 03-as, a zsűrié a szó. Ugyan olyan volt, mint a Tom Jones énekelt volna ezen a héten is, de itt most Elvis Presleyt hozta. Szédületes. Én azt mondom, hogy ott nyílik ki egyébként a hangja. Ott nyílik ki a hangja, ahol Tom Jones énekel, de ez egyáltalán nem baj. Én nem tudom, hogy ha én dicsérem, az mennyi szavazatot von el öntől, és olyan sokat már nem lehet elvonni. Az méltatlan lenne, és remélem, hogy a nézők jobban kinyitják a fülüket, mert hogy maga ebben a versengésben nem az utolsó, abban biztos vagyok. Köszönöm szépen! Nekem a mozgásodó Bali jutott eszembe a Dzsungel könyvében, tudod, amikor próbálja hátát vakarni az ananászfával. Szóval csodálatosan énekelsz, én nagyon szeretem. Nekem képzeld, hogy most derült ki, hogy te, hogy kell mondani a nevedet? Gyorgyevics. Akkor így lettél te Giorgio, ezt így kiszámoltam magammal. Egyszer egyébként én is kiírtam a nevem elé, hogy D.J., mert amikor láttam a Sándornak, ki volt írva, hogy doktor, tudod, a Víg Színházban, még hogy megvicceljem őt. Lassan köztársasági elnököt csinál magából. De neked tényleg D.J.-vel kezdődik a neved, ez nagy dolog. Te most rólam beszélsz? Nem, még hagyjuk. Még vonulj vissza. Nagyon jó volt, nekem nagyon, a legjobban a mozgásod tetszett, mert ilyenkor mindig önbizalmam támad. És de komolyan, és nagyon jó, nekem tetszett, hogy nem Elvis-t utánoztál, hanem hoztad magadat. Gratulálok, jó van. Köszönöm szépen. Szeretném megmutatni azért Giorgio ruháját, tehát van neki külön Giorgio rockabilly pólója. Szép. Ez nagyon jól nekem néz ki. Nekem tervezték. És hát a hátán is fordítsak meg. Egész egyszerűen egy motoros banda főnökét láthatjuk a színpadon, a Giorgio Klán fejét. Mennyire ment nehezen neked megtanulni ezt a mozgást? Igazából tulajdonképpen én ezzel születtem, ezzel a mozgással, csak a Nagy Tomi volt az, aki erre ráébresztett.
útját. Így szépen lassan ébredtünk, és most arra már teljesen ébredtünk. Hát ez egy szép lassú ébredés volt, de nem volt rossz, nekem nagyon tetszett, hatalmas hangulatot varázsolt a színpadra. Menjél, Giorgio, várnak a többiek, ne